van lemez, és ez letölthető a honlapunkról, a www.spaceship.hu oldalról, ami egyébként most 3 napja vagy 4 napja készült el, 5 napja készült el a honlap. Ezen az egész lemez gyakorlatilag, ami kész van, letölthető teljesen ingyenesen, hogy minél többen hallgassák meg. Nem az volt a célunk, hogy kiadót keresgessünk meg minden, hanem hogy egyszerre hirtelen minél több emberhez eljussunk, ezért is ingyenes a letöltés a weblapunkról. Hát ez egy ilyen kis apró flash a zenekarról, néhány dolgot elárul rólunk, nagyon sokat nem, ahhoz meg kell nézni minket élőben természetesen, meg kell hallgatni a zenét, meg minden, de egy ilyen kis demo tulajdonképpen, a feeling benne van, ami a zenekarra jellemző szerintem. Az igazi rock and roll, az itt lehet látni, hogy tényleg ez a tökös, feelinges. Igazából azt szeretném mondani, Nem inkább a szöveg, hanem a zene a lényeg, hogy az közel álljon az ember szívéhez és érezze a rock and roll. úgy érzem, hogy Magyarországon már és egész Kelet-Európában nem annyira fontos a honi nyelven beszélni, mert hiszen a fiatalok egyre nagyobb rétege beszél angolul, és egyre jobban beszélnek, és tulajdonképpen nem annyira bonyolultak a szövegeink. Egyébként tényleg nem bonyolultak annyira. Hogy ezt akár egy középiskolás fiatal ne érthetné meg.